So welcome all our international Cyber Sangha and all the friends and all the people who have been regularly participating in my online webcast. So welcome everybody. So before I begin to teach, I wanted to just overview a few things so that many of you Tanítás előtt egy áttekintést szeretnék adni néhány dologról. Sokan talán először vesztek részt ezen a közvetítésen, hogy legyen egy elképzelésetek, hogy mi történik itt, és hogy tudjátok ezt folytatni a következő 6 hónapban. Ez egy kis bevezetés erről a tanfolyamról. Ezeket az élő közvetítéseket elég régóta folytatjuk, és ez egy új kultus most, örömben élni, és békében meghalni címmel. Ez az élettel és a halál kapcsolatos tanítás. Egy kicsit nagy hangsúllyal a Bardo tanításokra. A Bardo tanítások a haldoklás folyamatában foglalkozik, és a haldoklaknak a segítésével, és a halál pillanatában bekövetkező különböző állapotokról. Amikor az emberek a halálra gondolnak, vagy a halálról van szó, hogy valami rosszra gondolnak, valami olyanra, amit nem tudnak irányítani, valaminek olyan dolog, ami valaminek a végét jelenti, egy sikertelenség, egy bukás, nagyon negatív módon, sötét módon tekintenek rá ilyen a kapcsolatásokhoz. A Bardo tanítás, de a Bardóval kapcsolatos tanítások nem így néznek erre, és nem így beszélnek erre a folyamatra. Nem tekintik rossznak, hanem a létezésünknek egy részeként szemlélik. A születés nem rosszabb, mint a halál, és a halál nem rosszabb, mint a születés. Tehát az élet és a halál, ez ennek a ciklusnak a részei. Tehát, hogyha nem halunk meg, akkor nem születhetünk. Annak érdekében, hogy megszülethessünk, meg kell halnunk. Ez egy ilyen körforgás. Ezzel semmi probléma nincs. Ez a tanítás arról is szól, hogy hogyan tudjuk teljesen élni ezt az életünket.
hogyan hozzuk ki az életünkből a legjobbat, és minden nehéz helyzetből hogy hozzuk ki a legjobbat. A kihívás a teli helyzetekből hogy hozzuk ki a legjobbat. És ahogy közelebb kerülünk a halálhoz, megértsük a különböző állapotokat, amik érzelmileg, mentálisan végbe mennek bennünk. Mi történik a halál előtt, mi történik utána, ezekben az átmenetekre hogyan tudjuk magunkat felkészíteni, mennyire tudunk tudatosak lenni, és milyen felébredések történhetnek ezekben a pillanatokban. Tehát a tanítás ezekkel a dolgokkal foglalkozik majd. A következő 6 hónapban ez a tanítás lesz, és mindenkit bátorítok, aki most hallgatja ezt a tanítást, és most kezdjétek ezt a 6 hónapos kurzust. Ne felejtsétek, hogy minden második szombaton lesznek ezek a részek. Emlékezzetek erre. Írjátok fel a naptárotokba, másoknak is szóljatok. Mindig arra kérem az embereket, hogy mindig azt mondom, hogy nem annak kell szólni, akiknek nem akarunk szólni, hanem annak, akik ezt keresik, és akkor informáljuk őket erről. Segítjük őket, a barátainkat, tehát mindenkit bátorítok arra, hogy szóljon másoknak. Fél éves kurzus, ingyenes, havonta jelentkező webcast, online közvetítés, és ezt azért tehetem meg, mert nagyon sok csodálatos ember segít engem a világon mindenhol, hogy ezek a webcast közvetítések létrejöjjenek. Most is ebben a pillanatban sok ember fordítja ezeket a közvetítéseket. Nagyon boldog vagyok, hogy ezeket megcsinálhatjuk ingyenesen. Van egy fórum, ahol kérdéseket lehet feltenni, a tapasztalatokat lehet megosztani egymás között. Van egy ilyen létező Cyber Sangha, olyan emberek, akik nem is találkoztak még soha személyesen, de hallgatják a tanítást, és tudnak egymáshoz kapcsolódni, meg tudják osztani a tapasztalatokat, és közösségben érezhetik magukat. Az összes webcastot rögzítjük, ezek elérhetőek MP3 formátumban, letölthetőek, és segédanyagok is elérhetőek ezt a lignincsalearning.com oldalon. Yeah, so sometime, any of you, I know, like many of our members in different places, you're trying to organize these teachings to come together as a sangha. So különböző helyeken próbálnak erre az alkalomra olyan alkalmakat szervezni, hogy összejönnek többen, csoportképeket küldenek nekünk, jól érzik magukat, és hogyha meg szeretnétek ezt osztani velünk, akkor erre az e-mail címre küldhetitek el. Mindig nagy öröm látni számomra ezt, hogy több helyen sokkal egyszerre hallgatják ezeket a tanításokat. A webcast.lignincsa.org címre küldhetitek a fotókat, hogyha többen hallgatjátok együtt a tanítást, és fotót készítetek róla. So now today's particularly topic is about a little bit more close related with the sense of living with joy, dying in peace. So a mai téma living with joy and dying in peace has egy kicsit so much to a mai téma a simple thing. A örömben élni és a békében meghalni témájához elkapcsolatban. One is
Két egyszerű dologról van szó, a kötődések, a ragaszkodás, és a ragaszkodó tudat, ego, az én érzete, az identitás tudat, és különösen az identitás, ami konfliktusokkal szembesül, ami fájdalmakkal szembesül. Just feeling of who you are, losing of who really you are, losing that sense and identifying every other thing. Arról van szó, hogy érezzük azt, amik vagyunk, és vegyük észre, mik azok, amik nem vagyunk. Az identitás érzékünket elveszítjük, amikor azonosítjuk magunkat a fájdalmunkkal és a konfliktusainkkal. Tehát a ragaszkodás és az ego, amivel itt foglalkozni kell, tehát a fájdalom identitással, fájdalom tudattal. Ha a Bardo Teachinget, vagy a Bardo Imet, vagy a tibeti halottas könyvet megnézzük, tehát megnézzük az első átmeneti állapotot, ott arról van szó, hogy hogyan engedjük el dolgokat, hogyan tudunk elengedni a tulajdonunkat, hogyan engedjük el a szeretteinket, hogyan engedjük el az identitás tudatunkat, hogyan engedjük el, de ebben a sorrendben. Mert elsősorban könnyebb elengedni a kocsunkat, mint a szeretteinket. Tehát a tulajdonunkat előbb elengedjük, mint a szeretteinket. Még azt is mondják, hogy nem jó ragaszkodni a családtagokhoz, mert akkor a szellemünk visszajöhet, és akkor rajtuk lóg. A legnehezebb rész az elengedésnek a saját érzetünk, a saját identitás tudatunknak az elengedése. Ez a legnehezebb. Bardo tanításban erről beszél, a Bardo Ima is erről szól. Elmúlt évek során próbálok sok tanítványomnak segíteni, akik a haldokláson mennek keresztül, és nagyon gyakran azzal találkozom, és ez nekem nagyon nehéz, nagyon kihívást jelent, hogy az emberek elképzelése arról, hogy hogyan engedik el a tulajdonukat, ez rendben van. A család tagjaikkal kapcsolatos konfliktusok elengedése, ez nem mindig szeretetről van szó, mert a szeretetnek az elengedése az még szebb, de sokszor nem erről van szó. Egy tanítványom mondta, hogy rendben vagyok a halállal, de ami nekem nehéz, az a konfliktus, a megoldatlan konfliktus, ami a szüleimmel van. Nem érzem békében magam, amikor erre gondolok. Tehát még ezeknek a konfliktusoknak az elengedéséről is szó van, de a legnehezebb, amit úgy láttam, az az, hogy az embereknek a saját maguk elengedése. Nagyon gyakran történik az, hogyha próbálunk segíteni nekik, úgy tűnik, hogy meghalt, és fel kell készülni a halálra. Ez nem olyan szép dolog nekik mondani, aki haldoklik, mert ezt már hallják az orvosoktól, tehát tudják, egy kicsit durvább módon mondják ezt nekik, és a barátoktól, családtagok is ezt sugallják, és aztán beszél egy tanítóval, aki ugyanezt mondja nekik, és ezt nem túl jó hallani. De mégis mit mondjak? Úgy érzem, hogy fontos megmondani neki, hogy mindig jó megpróbálni, megtenni azt, hogy a gyógyulásunk érdekében, hogy meggyógyuljunk, de hogyha tényleg ott van az a pillanat, amikor arról van szó, hogy fel kell készülni a halálra,
amikor ez a pillanat eljön, saját magam számára is arra azért imádkozni, hogy felismerjem ezt a pillanatot, amikor a halál jön, és imádkozni tudja. Ez könnyűtlen most mondanom nekem. Amennyire én tudom, ez most nem az én pillanatom. Azok, akik ebben a helyzetben vannak, azoknak sokkal nehezebb. Ramdas beszélt arról, hogy egyszer majdnem meghalt, és azt mondja, hogy nagyon örült, hogy nem halt meg, mert egész egyértelműen nem volt kész erre a pillanatra. És most már tudja, hogy nagyon komolyan fel kell készülni erre. Lehet, hogy ez egy kicsit depresszíven hangzik sokatoknak, de még akkor is, még akkor is, hogyha depresszíven érzitek magatokat, még akkor is nézzétek ezt, és jöjjetek rá, hogy miért érzitek ezt, miért nem akartok erről hallani, miért utasítjátok el a halállal kapcsolatos dolgokat. Valami nagyon érdekes dolog lehet nézni, és különösen azoknak, akik most ezt érzik. És akkor is, mikor úgy döntöttetek, hogy nézitek a webcastomat, és ott ültök, és most nézitek. De figyeljétek magatokba az érzéseket. Jongzi Rinpochét meglátogattam néhány évvel ezelőtt Shenzhenbe, Franciaországba, és amikor elmentem hozzá, akkor mondott egy dolgot. Azt mondta, kész vagyok, összepakoltam. És olyan jó mindig látni őt. Néhány nappal ezelőtt jöttem vissza, látogattam őt megint. Nagyon ezt a kapcsolatot, ezt az odaadást nagyon jó érezni, ugyanaz, mint hosszú évek alatt volt, és ez egyre erősebb iránta, és nagyon értékelem azt, amilyen ő, olyan, mint egy gyermek, szeret viccelődni, játszani, és azt mondja, hogy kész vagyok, hogy csomagoljak. És ott vannak a központok, a mindenféle dolgok, amiért felelősséggel tartozik, és kész arra, hogy elengedje, és mindig nagyon gyönyörű látnom, jó látni őt, hogy ezt elengedte, már elengedte. Tehát még nem érkezett oda az utolsó pillanathoz, de már az elmúlt évek során elengedte ezeket. Számomra, amikor ezt hallom, hogy összepakoltam és készen állok, akkor azt mondom magamnak, hogy lehet, hogy én talán nem vagyok kész. Amikor, tehát a kérdés az, amikor ilyen ez a pillanat, hogy készen vagyunk-e, és ha nem vagyunk készen, akkor miért nem állunk készen? És hogyha még szeretnénk valamit tenni, akkor tegyük meg azokat a dolgokat. Nem azt jelenti, hogy meg kell halni, hanem azt, hogy az az elképzelés, hogy a pillanatban élni, minden tanító erről beszél. Ez egy nagyszerű téma, amiről lehet beszélni. A pillanatban élés. És akkor tudunk a pillanatban élni, amikor tudjuk, hogy ez a pillanat nem jöhet mindig. Mert nem szeretnénk annyira kivetíteni a jövőbe dolgokat. Megtesszük a legjobbat, nyitottsággal, játékossággal, teret adunk magunknak, másoknak is teret adunk, sok dolgot elengedünk, és úgy érezzük, hogy ez ahogy élünk. Egy másik tanítványom beszélt akupunktúráról adott előadást éces betegeknek, és arról beszélt, emlékszem, hogy
A kutatásról beszélt, az ő kutatásáról, magáról beszélt, hogy ő mit csinál, és világosan láttam azt, hogy a közönségben egyáltalán nem érdekelték a projektjei, meg hogy mit csinált, mit akar csinálni. Azt akarták tudni, tudsz nekünk segíteni ebben a pillanatban? És tisztán láttam, hogy a pillanatban élnek, de mi nem a pillanatban élünk. Mert tudták, hogy nekik rövid idejük van, és mi azt hiszük, hogy mi nekünk hosszú pillanat áll a rendelkezésünkre, de ez nem igaz, de így vagyunk félrevezetve különböző koncepciók által. Hát arról van, hogy a legjobbat hozzuk ki az életünkből, még akkor is, hogyha a legnehezebb kihívásokkal szembesülünk, a fájdalommal teli pillanatokat élünk át. Mindig feltehetjük azt a kérdést, hogy ebből a legrosszabb pillanatból mi az a legjobb, amit kihozhatunk, hogy mi az a szomorú pillanatból milyen örömet hozhatunk ki, és az összezavart helyzetből milyen produktív dolgot hozhatunk elé. Hogyha feltesszük a kérdést, akkor mindig megtaláljuk a választ erre. Nagyon fontos, azt gondolom. Az egyetlen módja annak, hogy teljes életet éljünk, az, hogy a pillanatban éljünk. És ehhez az kell, hogy elengedjük a ragaszkodást, a kötődést, amiről beszéltem korábban. Hogyha megnézzük az életünket, nagyon sok dolog van, amit elvárunk. Boldogságot várunk. De mi történik? Mindig szomorúságba futunk bele, örömet várunk, és a végén szomorúak vagyunk, vagy össze vagyunk zavarodva. Miért történik ez? Lehet, hogy valami nagyszerű kapcsolatra vágyunk az életünkbe, és keressük, és végül, és remélhetőleg megtalálunk valakit, és aztán azt érezzük, hogy szenvedünk, egyedül vagyok, és megtaláltam valakit, és most boldognak kellene lennem, és a végén kiderül lassan, hogy nem vagyunk olyan boldogok, megint össze vagyunk zavarodva, dühösek vagyunk, csalódottak. Miért? Azért, mert túlságosan ragaszkodunk a helyzethez, túlságosan ragaszkodunk ahhoz a személyhez. Azonosítjuk magunkat ezzel a helyzettel és a személlyel magunkat. Ezért valakit vagy valaminek a birtoklása örömet adhat nekünk, ezt gondoljuk, de ez nem így van, hanem ez inkább összezavar minket és szomorúsághoz vezet. Mikor birtoklunk valakit, így fogva tartunk valakit, vagy azonosítjuk magunkat valamivel vagy valakivel, nem ad nekünk örömet, de az vicces dolog, hogy ebből a helyzetből örömet várunk, de szomorúságot kapunk cserébe. Miért? Ez a ragaszkodó tudat az oka. Tibetiül így hívják. Azonosítjuk magunkat ezzel. Mindannyiunk csinálja ezt. Ez nem kérdés, hogy ezt csináljuk, vagy nem. Amiről én beszélek, az, hogy képesek vagyunk nyitottan magunkra nézni, képesek vagyunk meglátni magunkat, miközben ezt csináljuk, és látjuk azt, hogy elvárjuk az örömet, és ehelyett szomorúságot kapunk cserébe. Képesek vagyunk meglátni a ragaszkodást. Miért akarjuk elengedni a kötődést és a ragaszkodó tudatot? Egy fontos oka van ennek. Azok a történeteket, amit elmondtam, azok alapján sok ember az utolsó pillanata életükben, a haláluk pillanatában nagyon nagy nehézségekkel küzdenek, főleg az önelengedés terén. Nem tudják elengedni magukat. Azt gondolom, hogy imádkoznunk kell, hogy úgy érezzük magunkat, mint a tanítom. Élvezi az utolsó pillanatát.
Olyan kedves. Mindenki, aki körülötte van, mindenkivel, aki körülötte van, olyan nyitott. Látja a többi embereket, látja a többi ember szükségeit, a fájdalmát, de készen áll. De azok az emberek, akik nincsenek készen, miért nincsenek készen? Azért, mert nem végeztek elég gyakorlatot az életükben. Ez a lényeg. Nem gyakorolták ezt. Ha ránéztek az életetekre, akkor képesek vagytok elengedni dolgokat. Igen, képes vagyok a reggelit elengedem, vagy az ebédet, vagy a vacsorát. Ez nem elég, nem ilyen dolgokról beszélek, tehát nem a reggeli, ebéd, vacsora elengedéséről, vagy valamilyen ruházkodásról, vagy bármi másról. Mély identitásról van szó. Nézzétek meg az életeteket. Ismerek sok embert, akik nagyon kedvesek, nagyon nyitott emberek, de van valami, ami fogva tartja őket. Nyitottak, de mindig van valami, amitől megőrülnek. Például nagyszerű emberek, de van mondjuk egy személy, akit nem szeretnek, és soha nem képesek megbocsátani neki, soha nem ölelnék meg őt, soha nem tudnák neki azt mondani, nem tudnának egy tiszteletteljes, kedves szót mondani arról az emberről, akit nem szeretnek. Mert képtelenek erre. Képtelenek megbocsátani valakinek, de valójában nem tudnak maguknak megbocsájtani. Ami ezt jelenti, ez azt jelenti, hogyha valamivel azonosítjuk magunkat, nem vagyunk képesek elengedni most ezt a pillanatot az életünkben, amikor élünk, és nem fogjuk tudni, hogy mi történik, amikor meghalunk. Nem leszünk képesek elengedni akkor. Mindannyiatokat arra kérlek, hogy gondoljatok arra, hogy mi számotokra az, amit a legnehezebb elengedni. Ebben a pillanatban, az életetekben mi a legnehezebb dolog, vagy mi az 5 legnehezebb dolog, amit nem tudtok elengedni. Ne beszéljünk az első 4-ről, beszéljünk az 5-ről. Képesek vagytok az 5-et elengedni, képesek vagytok megbocsátani valakitnek, vagy magatoknak, tudtok valakihez beszélni, képesek vagytok megölelni valakit. A tulajdonotokat képesek vagytok elengedni, az ego identitásotokat képesek vagytok elengedni. Próbáljátok meg. It's really one of the difficult one, and you never thought of letting go of that, and now during this webcast, ha van valami, ami nehéz, amire még nem is gondoltatok, és ez felmerül most ezen a webcaston, és a következő webcaston azt mondjátok, hogy soha nem gondoltam erre, annyi mindenre gondoltam, hogy elengedek, de nem erre. De az utolsó webcast elgondolkodtatott, és az egész hónapban azon dolgozom. Nem engedtem el teljesen, de már egész jól érzem magam azzal az elképzeléssel, hogy azt a dolgot elengedjem. Ez már egy siker. Lehet, valószínűleg egy hónappal később elengeditek. Sokszor az emberek úgy érzik, felszabadultnak érzik magukat, azáltal, hogy elengednek valamit, tehát az jobb érzés, mint hogyha
Tehát hatalmas, ahelyett, hogy hatalmasnak érezzék magukat, hogy valamit kontrollálnak. Ez a szamszárának egy jelentős nézőpont, hogy azt érezzük, hogy kontrollálni kell valamit, irányítani kell, de ez nem szabadság, de még csak nem is erősség, ez gyengeség, hogy kontrollálnunk kell. A valódi erő, az önbizalom, a bizonyosság, szabadság, amit érzünk, akkor jön, amikor elengedjük azt a dolgot, és nem kontrolláljuk. Milyen gyakran érezzük ezt? A múlt legnagyobb mesterei, királyok, sikertelen politikusok, ellenkező tapasztalatai voltak, tehát így haltak meg. Azt hitték, hogy erősek, hogy hatalmasak, de igaziból gyengék voltak, és ez szomorú. És mikor így haltak meg. Egy dologot nagyon fontos megérteni, azt gondolom. Örömet, szabadságot érzünk azzal, hogyha elengedünk az elengedés által, nem azzal, hogy ha valamit megragadunk. Még akkor is, hogyha belül úgy érezzük, hogy boldogabbak leszünk, hogy ha megfoghatjuk, kontrollálhatjuk. Ezt nagyon rosszul gondoljuk, mindannyian rosszul gondoljuk. Az egyetlen, de ez egy fontos dolog, hogyha elkezdünk azon gondolkozni, hogy ez rossz. Amikor ezt a szokást megváltoztatjuk, elkezdjük megváltoztatni, vagy tanulja leszünk néhány kis tapasztalat morzsának, hogy milyen nagy szabadság ez, és milyen öröm ez az elengedés, milyen öröm adni valakinek, ahelyett, hogy állandóan kapnánk. Igen. Az adásból több öröm származik, hogyha az nyitottságból származik. Nagyobb az elengedés által, nagyobb a felszabadulás, a megszabadulás, mint hogyha kontrollálni szeretnénk. De megpróbáltuk már ezt? Próbáljuk meg, megtapasztaltuk már, próbáljuk meg. A ragaszkodás és identitás elengedéséről beszélek most. És ez közvetlenül kapcsolódik ahhoz, hogy az életet örömmel, teljesen és segítőkész módon éljük. De ezt úgy tudjuk, hogy ha ezekkel a témákkal, ügyekkel foglalkozunk, és kicsit személyesebben olyan területeken is, hova eddig még soha nem jártunk, ahova nem néztünk rá közelebbről. A másik dolog, azt gondolom, hogy néha nagyon vakok vagyunk az életünkben, mert nem látjuk azt, hogy mi van az életünkben. Mert mindig azt keressük, ami nincs az életünkben. Miért van ez? Mert amikor azt keressük, ami nincs, akkor fájdalmat érzünk, amikor azt nézzük, ami már ott van, akkor örömet érzünk. Mégis miért csináljuk azt? Hogyha az örömet okoz, ami már ott van az életünkben, és hogyha az fájdalmat okoz, szomorúságot, ami nincs az életünkben, akkor miért csináljuk ezt? Egyetlen ok, amikor szomorúak vagyunk, fixálja az egót. Az ego túlél a konfliktusok, a fájdalmak, a kollektív konfliktusok a családban, ami végben megy, az ego túlél. Tehát ez az egónak a ténykedése összezavar minket. Mindig azt mondom, az ego összezavar, és most itt az idő, hogy te zavard össze az egódat. És hogyha megpróbálod, akkor talán lehet sikered abba, hogy összezavard az egód, és amikor az ego teljesen összezavar, és akkor több pillanat lehet, amiben felébredés van. Találjuk meg, hogy mi van az életünkben jelen. Végezzük ezt el.
Számoljuk össze az 5 legjobb dolgot, ami van az életünkben, amiért hálásak vagyunk. 5 dolog. Minden reggel ezt elvégezhetjük, nem kell meditációs pózban ülnünk, vezetés közben is, miközben kávézunk, csak gondoljunk 5 dologra, amiért hálásak vagyunk. Hálás vagyok, hogy élek, hálás vagyok, hogy tudok sétálni, hálás vagyok a nagyszerű barátomért, bármiért. Számoljuk össze ezeket az áldásokat, és ismerjük fel, hogyha valamit űzünk, tehát hogyha valami, ami nekünk nincs, és szeretnénk megszerezni, valami, ami lehet, hogy nem is lehet meg nekünk, és nincs is túl sok értelme, hogy menjünk utána. Nézzünk rá erre egy picit jobban. Adjunk teret nekik, és engedjük el őket. Ne érezzük ezt az állandó vágyat, hogy menjünk a fájdalommal ezek felé a dolgok felé. Gyakoroljuk ezt, hogy örömtelibb életet élhessünk. So even though the self-grasping, the pain identity, a fájdalom identitás might feel you maybe a little bit powerful. Által azt érezhetjük, hogy erősek vagyunk, hogy akár még örömet is érezhetünk, de ne keverjük össze a fájdalom örömét. Például, amikor a sérült a kezünk, egyik kezünk, és elfolyunk, így, akkor egy ilyen kicsit hűvös érzésünk van, és a másik kéz, amikor ott nincs seb, és elfolyunk, akkor nem érezzünk semmi kellemeset, mert ilyen nincs ott fájdalom. Tehát ez a kellemes érzés fájdalmon alapszik, míg a másik, ott nincs fájdalom. Tehát csak arra van szemünk, hogy a fájdalomon keresztül érezzük az örömet, és nem az elengedés és a felszabadulás által érzett örömre nincs szemünk. Tehát próbáljunk meg ebbe az irányba átfordulni, hogy az elengedés által, vagy az adás általi örömet érezzük meg, hogy valakit boldogát tegyünk. Például nem szerettek mosogatni, de tehát például, hogyha mosogattak, akkor nem azért mosogattok, mert szerettek mosogatni, hanem azért, mert a férjeteket, a partnereteket boldoggá teszitek, vagy bárkit boldoggá tesztek ezáltal. Amikor mosogattok, akkor nem az edényekről van szó, hanem arról, hogy valaki boldoggá tesztek. Tehát még így is boldogak lehettek annak ellenére, hogy nem szeretitek ezt csinálni. És azért, mert örömet szereztek valakinek, és nem a tisztos edény válik élővé számotokra, hanem az öröm. Gondolkozzatok ezen egy picit. And also, like in terms of so in terms of like I think in our life sometime életünkben néha you wanted to be living more what things that you have in your life if you're not grasp too much. Tehát, hogyha nem ragadunk meg túlságosan, valamit nem ragaszkodunk, kötődünk valamihez annyira, és megosztjuk, használjuk, együtt élünk velük, ahelyett, hogy birtokolnánk őket. Nincs semmi értelme a birtoklásnak, vagy ha emberek, akiket szeretünk, akiket tisztelünk, akik fontosak, tehát hogy jobban kapcsolódjunk hozzájuk, többet osztunk meg,
többet adjunk nekik, többet beszéljünk velük, érezzük őket többet, jobban, és ez is gazdagabbá és örömtelibbé tesz minket. És az, hogy ezt megtegyük, az kell, hogy ne ragaszkodjunk hozzá, ne azonosítjuk magunkat velük, mert hogyha kötődünk hozzá, és túlságosan azonosítjuk magunkat velük, akkor nem leszünk képes kapcsolódni velük. És nem tudunk játékosak lenni velük, nem tudunk megosztani dolgokat, és nem tudunk elengedni, és nem leszünk képesek tisztelni mondjuk egy családtag teljesen ellentétes véleményét. Ne azonosítsuk magunkat túlságosan velük, mert mindenkinek megvan a saját élete, személyisége. Tartsuk ezt tiszteletben, hogy ők kik. És ahhoz, hogy ők kik, attól függ, hogy ti ki vagytok. Mert hogyha látjátok, hogy ti kik vagytok, akkor jobban látjátok, hogy ők kicsodák, és azért kontrolláljuk, irányítjuk az embereket, mert azonosítjuk magunkat velük, és ez azért van, mert nem ismerjük magunkat, és ezért valakit és azt hiszük, hogy azok is mi vagyunk. A sikerrel kapcsolatban, hogy mennyire vagyunk sikeresek mások segítésében, szociális területen, volt egy szolgálattal kapcsolatos online tanítás, erről beszéltem korábban. Ha nem azonosulunk azzal, amit csinálunk, akkor többet tudunk adni, mert hogyha azonosítjuk magunkat azzal, amit csinálunk, mert akkor nem látjuk a lehetőségeinket, hogy mit tehetünk, hogyha azonosítjuk túlságosan magunkat, akkor összeszűkül a terünk, és nem tudunk annyit tenni, és nem fog úgy működni a dolog. So in a sense of also like one's own well-being, like your own well-being, saját jólétünk, egészségünk, your psychological well-being, your physical a pszichológiai jólétünk és a fizikai jólétünk, még ebből a szempontból is nagyon fontos, hogy képesek legyünk teljesen megpihenni, elnyugodni, ne megragadni, nem próbálkozni, hogy ne tegyünk erőfeszítést, ne azonosítsuk magunkat mással és másokkal, mert hogyha így van, akkor nem vagyunk kész arra, hogy megpihenjünk és elengedjünk dolgokat, mert akkor még a pszichológiai és fizikai egészségünk is meg se tesz ez jól. A testünk és a tudatunk állapota is nagyon szorosan kapcsolódik ez a ragaszkodó tudathoz, főleg a fájdalom identitáshoz. Gondolom, hogy mindannyiunknak fel kell készülnünk erre, tehát megpróbálom ezt összefoglalni, hogy miről beszéltünk itt. Hát nézzünk rá az életünkre, mi az, amit nehéz elengednünk. Nézzük ezt meg. Ne olyan, amire azt gondolom, hogy amit erre gondolok, elengedem, de valami olyanra, amire soha nem gondoltuk, hogy azt képesek lennénk elengedni. Azt mondtam, hogy találjunk 5-öt, és az ötödik az, amivel foglalkozzunk. Ez lesz a házi feladat a következő élő webcastig.
informal sense of homework. Ez egy ilyen informális feladat, házi feladat. Informally, the blessings in life. És a másik házi feladat, hogy számoljuk össze az áldásokat az életünkben, mi az, amiért hálásak vagyunk minden egyes nap. Számoljuk meg 5 ilyen dolgot minden reggel. Milyen 5 dolog van, amiért hálások vagyunk. Például a hálaadás ünnepén ezt csinálják az emberek, de ezt minden nap, minden reggel el kell végeznünk. És nézzük meg, és mi az, amiután megyünk, amit szeretnénk megszerezni, amit nagyon régóta próbálunk megragadni, és csak fájdalmat okozott, és itt az ideje, hogy elengedjük. Tehát ez a 3 dolgot kérem, hogy nézzetek rá, és most egy rövid meditáció fog következni. So I think short meditation. Egy rövid meditáció. Okay, so just sit comfortably. Just breathe it out. Deep breathings. Mélyen lélegezzetek ki. And just release all the tensions minden feszültséget oldjatok fel, amit a testetekbe és a tudatotokba érzetek. The effort that you feel in your body, in your mind. Az erőfeszítést, amit éreztek a testben és a tudatban. Be conscious of that. Legyetek tudatosak erre. Breathe it out. Lélegezzétek ki egy hosszú, mély légzéssel. Néhányszor lélezzétek ezt. Bring your full, open, vigyük a teljes, nyitott figyelmünket a testünkre, speech, beszédre és a tudatra. Feel the deep stillness in your body. Érezzük a mély elnyugodottságot a testünkben. Deep silence in your mély csendet a beszédben. Deep spaciousness, openness in your mind. És nyitottságot a tudatunkban. Basically feel deep stillness. Érezzünk egy mély elnyugodottságot. Silence. Csendet. And spaciousness. És terességet. And be aware of any legyünk tudatában mindenfajta erőfeszítésnek, ami a testünkben jelentkezik. In the field of energy, az energia testünkben, be aware of a tudatunkban. And just let the body rest. Legyünk tudatában, és engedjük, hogy a test pihenjen, a test pihenjen,
a beszéd pihenjen, és a gondolatok pihenjenek, és legyünk tudatában elnyugodottságnak, a csendnek és a terességnek. Breathe deep continuously. Folyamatosan lélegezzünk mélyen. Use every exhalation Minden kilégzést használjunk to release arra, any effort hogy feloldjunk mindenféle erőfeszítést, amiről tudatosak vagyunk. Now just for a moment, reflect in your life. Pillanatig nézzünk rá az életünkre. Be aware of the three Legyünk tudatában három dolognak, amiért a leginkább hálásak vagyunk. That life is very fulfilling. Az életünkben beteljesítő, teljesnek érezzük. Think about Gondoljunk három dologra. And just feel érezzük the joy, örömet, thankful, hálát, gratitude. Köszönetet. Feel that gratefulness, joy érezzük ezt a hálát, örömet in your heart. A szívünkben, expand that tágítsuk ki through rest of your body, a testünk többi területére, through your voice, a hangunkkal, speech, beszédünkkel, through your mind, a tudatunkkal. At least say, I Legalább allow mondjuk azt, the hogy energy of megengedjük gratefulness, joy az through my energiát, body, speech, öröm és a mind hála to energiáját to a live, tudatunkon, a and to beszédünkön, a help, tudatunkon and to keresztül megjelenni, áramolni, hogy others. megoszthassuk másokkal.
Now, just for a moment, reflect Most pedig also three nézzünk things rá, keressünk that you have been három olyan really dolgot, chasing after, amit controlling, keresünk, amit szeretnénk elérni, and amit kontrollálni trying próbálunk, to és amit feel more fuller or feel happier, amikor úgy feel érezzük, stronger, hogy but it never erősebbek, worked like that. It was boldogabbak not leszünk, against you, de becoming ez soha weaker, nem lesz így, mert unhappier, ez mindig ezek stressful, mindig almost getting boldogtalanabbá, sick. gyengébbé, majdnem betegé tesznek That you bennünket. have been Három ilyen dolog, grasping, chasing keresünk, for de last mégis many ezeket years. üldözzük, keressük, This is próbáljuk like a megragadni az breakthrough elmúlt moment években. Ez most for oneself. ez egy áttörés lehet, Just egy to be aware of áttörés these pillanata three things. lehet számunkra, hogyha tudatába kerülünk ennek a három dolognak. We are all here together, Mindannyian együtt itt Worldwide vagyunk, Sangha, Cyber a Sangha, Virág practicing Sangha, together. a Cyber Sangha, This együtt sense of gyakorlunk, connection, the hogy power of connection. kapcsolódjunk, és ennek a We're kapcsolódásnak supporting each other. ereje van. We're Támogatjuk supporting you, egymást, one person. támogatunk téged, egy embert is. Just be conscious of those three things. Legyünk tudatosak erre, tudjunk erről. Maybe it's a time to say enough. Lehet, hogy most itt az idő, hogy azt mondjuk elég. Today Ma and now on, és I mostantól will kezdve stop and let abba hagyom, go és of elengedem that trying to control. ezt a kontrollálás Let go iránti of that vágyat, identifying próbálkozás, azt, hogy elengedem, hogy ezzel azonosuljak. Three things. Három dolog. Just take your time. Nyugodtan van időtől. And these three things, Ez a három dolog, just imagine képzeljétek el, letting go is difficult. hogy az But elengedés if nehéz, you let go de of ha these three things, elengeditek ezt a három dolgot, could be this is the hardest, lehet, hogy ez or maybe this is a the legnehezebb, closest of letting go of yourself. The vagy moment talán you do ezek that. állnak a Just legközelebb imagine ahhoz this a might pillanathoz, help hogy that moment. magatokat engeditek el a halál pillanatába. Szóval képzeljétek el, hogy ez segít This is abban a closest to that pillanatban, pain identity. mert ezek állnak a legközelebb a fájdalom identitáshoz. And just realize Ismerjük it's fel, a difficult process. ez egy nehéz Realize folyamat. when you can, a sense of liberation. Just imagine De a sense of ismerjük fel, hogy van liberation, a megszabadulásnak egy érzete, örömérzet, sense of freedom, sense szabadságérzet, of openness. nyitottságérzet. It will completely open up new space, new energy, Teljesen új tér new és life, energiák nyílnak new meg, possibility, új new élet, opportunity. új lehetőségek. Just for a moment reflect that. Pillanatig ezen gondolkozunk.
And just for a moment, also imagine És egy pillanatra that képzeljük all el those azt is, things hogy that mindazon you're expecting dolgok, out of these amit three elvárunk grasping, three being ettől a so három attached to and so megragadó much grasping on it, identifying. dologtól, mihez Imagine ragaszkodunk. what you're expecting out of it Képzeljük el, as mit a várunk ezektől, power, ami a hatalmat, joy, örömet, a purpose. vagy célt jelenthetne. Just imagine it didn't give you, Képzeljük probably it will el, never give you. hogy soha, valószínűleg soha nem Imagine adnak by nekünk. letting go of it, De it képzeljük will el give azt, you hogy all ha the things elengedjük that őket, you expected from it. Not by grasping, akkor megadja, nem azáltal, hogy letting go of it. That's ragaszkodunk incredible hozzájuk, hanem hogyha elengedjük, ez awakening, hihetetlen felébredés, understanding. Just contemplate megértés, that, a moment kontempláljunk on that ezen thought. a gondolaton. What it didn't give you by grasping Ami a and megragadás attached to, által és a ragaszkodás it által will nem give adott you meg by letting nekünk, go de meg fogja adni azáltal, of hogy it. elengedjük, And it's not too late. és még nem késő. One day it will be Egy too nap late. túl késő lesz. Okay? Rendben. So you can open your eye. Kinyithatjátok a szemeteket. We do the dedication. Felajánlásimat fogjuk elmondani. Okay. So we thought we'll have a little time for some question and answers, but Úgy it seems gondoltuk, like hogy lesz idő we will not kérdésekre, have that de time úgy néz to ki do most, it. hogy So már nem marad idő I erre. think
it's good to ask questions azt gondolom, hogy mindig to jó yourself. kérdéseket feltenni Give saját a lot of, magatoknak. How you say, hints to ask very specific questions to yourself, and then also maybe the best place to find the Különleges answer is kérdéseket also feltenni from magatoknak, yourself, és a válasz is but not from onnan the same fog place. So megjönni tőletek, de nem your ugyanarról a pain can helyről. ask question. A If the pain is fájdalmatok answering that question, tehet fel it kérdést, doesn't de amikor a work. So the fájdalmatok pain can válaszol, az ask nem question, működik. Fájdalom but tehet fel clear space and kérdéseket, de pure awareness tiszta can answer those tudatosság, questions, but they need to come from yourself. válaszol, So akkor just for azok conclusion, megfelelő closing, válaszok. so as Egy you can konklúzió see, az záráshoz. there are more informations. So the ligmincha.org. A ligmincha.org-on további információt találtok. Our main A website, fő weboldalon. and then also És on my a Facebook Facebook oldalamon is Jerome Rinpoche, I frequently gyakran post things also, posztolok az and oldalamra. Polly helped me to post things Polly on my Facebook. segít a Time to Facebook time oldalamra való posztolásban, néha pedig én csinálom, csak ketten csináljuk. But we're trying to keep it a little bit more active, so you're welcome to sign on, Mindenkit friends. szeretettel várok ide, So I look nézzenek, forward seeing next time. és várom, hogy So találkozunk please a do következő remember the alkalommal, homeworks és kérlek emlékezzetek a házi and feladatokra, help each other. és Okay? segítsétek So thank egymást. you very much. Köszönöm My szépen, love, blessings and prayers. minden szeretettem, with all of you. áldásom és And imáim veletek hope vannak, these exercise és remélem, hogy ezek a gyakorlatok, enrich your feladatok life. Thank you. gazdaggábbá teszi az életeteket. Köszönöm.